Ne izgulyam, ne izgulyam. Nem szoktam izgulni, de most a nagy arcom vagyok. A szív, ami ugrik Istenem. Nem úgy visszájuk van, nem úgy visszájuk. De mindig is visszahúzott. És nagyon bánom, hogy a szüleim elköltöztek innen. Én az őreimben azt mondtam, azt nem tudom, hogy még. Nem, hát kicsit a volt a helyzetben. Én itt maradnék. Ki tudja, lehet, hogy még egyszer visszaköltözök ide. Elnézést a késésért. Egy kicsit más irányú dolgok is vannak, kötelességek. Nagyapám, nagyanyám, keresztapám, keresztanyám a temetőben, és most csináltam műsorút, amit majd a műsor után fogunk még megint. Úgyhogy egy kicsit emiatt késtünk, és köszönöm a figyelmet. Most téged az Isten is jó kevébe teremtett. Őrizte a jókat, és ha
végén voltam, hanyat vetettem magam a szép havasi földön, és ami nótát tudtam, mind énekeltem egy sorban. Olyankor én is elhittem magamról, hogy kicsi kudár vagyok, mert sem cukorért, sem piculáért, én igazából a magam gyönyörű fülkébe énekeltem. Mikor az első nótáért kapott pénzt hazavittem, és odaadtam az anyám kezébe, megcsókolt, és úgy örvendezett, mint egy gyermek. Én attól fogva úgy jártam az utcát, hogy hol ki lakik, és mikor ül ki a kapu elé. Nem a pénzt akartam, hanem anyám örvét. De csak karácsonyig, mert katicánk az én kicsi rúgó betegre. Pénz semmi a háznál, apám katona. És tudtuk, ha így maradunk, a kis leányka meghal. A doktornak pénz kell, az orvossághoz is. És ha nincs, a jó Isten se segít a szegény ember. Korán nem tanultam, hogy a baj egyedül sohasem van. A harmadik betegséges napon épp karácsony volt, én a házból kisodaltam, és a kocsmáért megsomáltam. Besporoltam a kocsmába, nekidőltem a ajtófélfának, és láttam, hogy megszólítanak. Későre járt már, amikor Kácsa András jött magához, akitől apám őszől földet vett ki negyedében. Csúnya lapos homlokát az arcom osztolta, és egyes sárga fogai között elkezdte a maga nótáját. Énekelj a koldús Istenit az anyádra! A fejem felemeltem. Én embernek arcába azon az estén nem néztem, de Kácsa András arcára az egész pillantás alatt rácsaptam. Úgy mondtam, mint valami nagy szózatot, én nem! Az első pofottal megtántorodtam, a másodikra a földön estem. A bocskorommal, ami pénz volt a földön, mind szerte rúgtam, és mintha egész testemmel, egész én életemmel, nagy, erős hangjelmét úgy ordítottam föl a fényel csizmák felé. Én nem! Én nem! Hanyám nem lépte. Megölték. Kácsa adásokat megfogta. Az enyémet is, anyámét. Úgy szólok, mintha maga volna az Isten. Vagy hívd fel a fiat, vagy kitakarodtak az épületemről. Egyesség sokkal, s tartom, ha akarom. Félelmetes volt, hogyha mondták, hogy jó, hogy anyám itt van, és megszállt. Aztán, mintha lapon rászakadt volna, mintha a csontot a testétől kiszakították volna, megroskadt édesanyám. A teste súlyát ott éreztem a bálaimon. Odahajolt hozzám, és azt súgta a fülembe. Ferik, kicsi madaram, énekel. Az egész világ megfordult velem. Oda kaptam a ruhájához, és megmaroltam két melle fölött. Úgy szólottam, mintha nyöszörögnék. Édesanyám, édesanyám! Elkezdtem rázni a mellén a ruhát. Téptem, mintha szakítani akartam mesztelenre. A torkom megnyílt, úgy ordítottam az arcába. Édesanyám! Édesanyám! Két csukott szeméből folyni kezdett az anyám könnyét. Odahajolt hozzám, és azt mondta, Ferikém, kicsi madarad, hogy énekel. Kifordított az emberek fel, és már majdnem kiabált ő is. Énekelj, kicsi madarak, mert ezek nem emberek! Lásd, én is fogy vagyok, s az itten semmit sem ad. Énekel, Ferikém, kicsi madarom, énekel. Elett a szememből. Kicsi vékony hangon elkezdte a nótát, és én vele énekeltem. A citromnak zöld a bele. Szeretőmnek János a neve, keserű a citrom magja, édes a szeretőm csókja. Nem tudom, hogy valaki is megértette, amit mi énekeltünk, pedig mindezt a már kimondtam. Valami megvillant a szemem előtt. Kácsa András pipára gyújtott. A karomat anyám kezéből kitértem, és a fejemben megijohattam. De nem értem el hozzá. És amit utoljára éreztem, az a piros vérben nem volt az arcom.
De az az olyan jó, mert melyikkel a szegény fiam, de elindult. Megtudnak volna, jaj, de lefeküdni, ne javulni. De mint ezen a nem kellett futkosó kisfiam, a
ágról ágra hálták az ő csontocskát. Az ég megmondaná az fiam, hogy ne kérjek én árkot az én kicsi fiamnak. Mert az anyajátok megfogja gyermeki. Mert az anyajátok megfogja gyermeki. Szerencsétlen voltam, mikor születtem. De még vegyél az kénycsét! Hát, mikor visszamed, hogy vegyél az kénycsét! Hát, nincsen az kénycse magos törpa alatt! Hát, nincsen az kénycse magos törpa alatt! Isten, Isten, édes Isten! Se kénycsen, Oh,
36 fokos lázba végek mindig. És te nem ápolsz, anyám. Mint lenge könnyű lánya odaintik, kinyújtóztál a halálnak. Lágy őszi tájból és sok kedves nőből próbálnak összeállítani téged. De nem futj, már látom az időből, a tömény tűz eléget. Utoljára szabadszállásra mentem. A hadak vége volt, és ez összekuszálódott Budapesten kenyér nélkül üresben álltam volt. A vonattetőn hasaltam keresztben, hoztam krumplit, a zsákban bölös volt már, neked énkornak csirkét is szereztem. És te már sehol sem volt. Tőlem elvetted, s kukacoknak adtad édes emlőt s magad. Vigasztaltad fiad, s pirongattad, s lám, család, hazud volt, kedves tanom. Levesem hűtötted, fújtad, kavartad, mondtad, egyél, nekem nősz nagyra, szentem. Most zsíros nyílkod, kóstol üres ajkod. Félre veszettél engem, ettelek volna meg. Te vacsorádat hoztad el, kértem én. Miért görbítetted mosásnak a hátad, hogy egyengesd egy ládat felekén? Lásd, örülnék, ha megvernél még egyszer. Boldog átenne most, mert visszavágnék. Haszontalan vagy, nem igyekszel, és mindent elrontsz, te árnyék. Nagyobb szélhámos vagy, mint bármelyik nő, ki csal és iteket. Sutyomban elhagytad, szerelmeidből jajomba szült, eleven hűtetett. Cigány vagy, amit a te hízeledben mind visszaloptam az utolsó órán. A gyermek meg képrárokodni kedve nem hallod, mama! Szólj rám! Világosodik lassacskán az elmém. A legenda oda. A gyermek, aki csüpp anyja szerelmét észreveszi, hogy milyen ostoba. Ha küzd, hát abba, ha pedig kivét, hát ebbe fog belehalni.
Nincs sarkába vele.